Ez a Danubius Rádió, vendégünk Fekete Pákó. Na, arra gondoltam, hogy most már tanuljuk meg ezt az ü betűt. Mondjad már, hogy tücsök. Tücsök. Nem, majdnem. Az ü az jó volt, az ü jó volt. Pákó, figyelj, de tücsök. Tucsok. Nem tucsok! De ezt mondod. De nem ezt mondom, de nem, hát ne hülyéskedj, egy süket zenész. Akkor magyarul beszélj. Ezt próbálom én, tücsök. Na, kezdjük akkor, bontsuk fel darabokra. Tű. De ezt mondod. Át akarom venni még egyszer, nem ezt mondom, ne kiabálj, mert torzít. Nem, de tücsök. Tucsok. Nem tucsok, tücsök. Akkor próbáljunk egyszerűbbet, köcsög. Tudod, ez a szép kis edény. Igen, köcsög. Hülye kocsog. Nem hülye, csak köcsög. Köcsög. Kocsog. De nem úgy értem, hogy rád mondom, hanem te se rám mondod, hanem csak, hogy köcsög. Csak tanuljuk, igen. Pöttyös labda. Na? Hülye kocsog, pocsok labdá. Hát, nem pontosan. Nem pontosan. Hülye kocsog, potos labdá. Igen.